Ha most itt vagy, akkor valószínűleg láttál már tőlünk egy hirdetést, vagy hallottál rólunk, de ha nem, akkor bemutatkozok. Én Rácz Ákos vagyok, a Clips vezetője, és tudom, hogy téged most egy dolog érdekel igazán. Hogyan lehetnének neked is olyan videós hirdetéseid, amik tényleg bevételt hoznak, és nem csak szépen mutatnak. A legtöbb vállalkozónak nem az a gondja, hogy rossz a terméke vagy a szolgáltatása. Talán még azt is tudod, hogy több tartalmat kéne gyártanod, AB tesztelned a hirdetéseket. De őszintén, nincs időd hetente scriptet írni, szereplőt keresni, forgatni, vágni, kampányt kezelni, majd újra és újra tesztelni. Mi a Clipsnél pontosan ebben segítünk. Tartalmainkkal évente több millió eurós bevételt hozunk ügyfeleinek Európa szerte. A kreativitásra, a márkád erősítésére és leginkább pénzhozó hirdetésekre vágysz, akkor nézd tovább ezt a videót. Hogy mi a különbség köztünk és más ügynökségek között? Az, hogy mi nem csak egy videóban gondolkodunk, hanem komplett kampányokban, ezáltal levesszük a te válladról a folyamat egész terhét. Az onboarding folyamatunk során kidolgozzuk a stratégiát és elkészítjük a scripteket. Meghatározzuk a vásárlóid avatárjait és a leforgatandó főengölöket. Forgatási helyszínt is tudunk biztosítani, saját stúdiónkban vagy Airbnb partnereinknél szuper áron. Együtt kiválasztjuk a megfelelő szereplőket a több száz profilból álló adatbázisunkból, leforgatjuk, megvágjuk és feliratozzuk a tartalmaidat. Végül pedig elindítjuk a kampányokat és folyamatosan optimalizáljuk azokat. Neked nem kell kitalálnod a tartalmakat, csak irányt adnod. Mi legyártjuk és működtetjük azt a rendszert, ami kiszámítható és rendszeres eladásokat generál neked. De ha szeretnél konkrét eredményeket hallani, és valljuk be őszintén, azért vagy még mindig itt, akkor most figyelj! A The Silky Way-nél 2025-ben több mint 40 alkalommal forgattunk, és összesen több mint 1000 tesztelhető hirdetés verziót készítettünk. A Simon Paprikánál több mint 3000 vásárlást hoztunk hirdetés videókból. Igen, 3000 eladott csomag fűszerpaprika csupán 2 forgatásból. A Star Park reptéri parkolónál szintén több mint 3000 foglalás jött csak hirdetésekből pár hónap alatt. A Naragnál pedig több mint 100 prémium B2B jelentkező és több száz B2C vásárlás marhahúsra, az évi több milliós organikus elérésekről, brandépítő imázsfilmekről és esemény aftermovie-król nem is beszélve. És vannak olyan márkák, mint a BioBubi, ahol kampányonként pár nap alatt több ezer eladást hozunk takarítószerekre. Ha érdekel pontosan, hogyan is értük el ezeket az eredményeket, akkor a weboldalunkon a sikersztorik fül alatt megtalálod a többi esettanulmányunkat is. És nem kell lemondanod az eredményes hirdetésekről, és hidd el, nem a Meta vagy a TikTok a gonosz, amiért nincsenek vásárlásaid. Csupán csak nem tudtad eddig, hogy hogyan érj el kimagasló eredményeket online hirdetésekkel, és hogyan légy piacvezető az iparágatban. Mi tudjuk a megoldást. UGC-k, hosszabb VSL-ek akár sugógéppel, külföldi szereplőkkel készített videók, klasszikus hirdetés és organikus tartalmak. Engedd meg, hogy segítsünk megismertetni a célközönségeddel a termékedet vagy szolgáltatásodat. Ha szeretnéd, hogy a te cégednél is hasonló eredményeket érjünk el, akkor kérj tőlünk egy ingyenes konzultációt. Ránézzünk, hogy hol tartasz most, milyen tartalomtípusokkal lehet nálad eredményt hozni, és kapsz egy konkrét tervet. Az időpontfoglalás itt van lent, ha ennyi nem lenne elég, az oldalon még rengeteg referenciát találsz. De ha tényleg szintet lépnél, foglalj és nézzük meg együtt, hogyan tudunk segíteni. Válasz egy időpontot és beszéljünk! Clips.